Vajrok Katalin, nagyanyó cicái. Duruzoló kájha mellett elbóbiszkolt nagyanyó. Cicamama mama örvendeznek, jaj de jó. Sálat kötött nagyanyóka, legurult a gombolyag. A huncutok csak ezt várták, hoplá, végre játszhatnak. Jókedvűen pofozgatják, kerek, bolyhos és puha éles körmük beleakad, húzzák erre, amarra. Bomló szállal körbeveszik a nagyasztal négy lábát, de még alvó nagyanyót is szoros gúzsba befonják. Jut pamutból a pamlagra, szekrény alá is bőven, csak hogy a gombolyag, és egyszer csak volt, nincsen. Csodálkoznak a kis ticák, keresgélik a labdát, Bizony annak nyoma veszett, már sehol nem találják. Unatkozunk, ásítozzák, álmosan összebújnak. Nagyanyót is megtéveszti az a kerek gombolyag. Hogy felébredt nagyanyóka, hát tovább kötögetne. Keresi a gombolyagot, cicákat lelhelyette. Matat erre, matat arra, aztán szól, szette vette, három cicák, ezt a tréfát melyik őtök tehette? Igazából nem haragszik, derülő is a csínyen. Vele nevet unokája, és siet, hogy segítsen. Kibogozza nagyanyókát, nyújtja a gombolyagot, a cicákat meg kiküldi, az odvarai játszatok.